Sok szeretettel köszöntelek, engedd meg, hogy bemutassam neked az ILA lehetőséget. Napjainkban találkoztunk már nagyon sokan mobil alkalmazásokkal, okostelefonokon ugye, illetve táblagépeken. Most az ILA bemutat nekünk egy olyan lehetőséget, ahol a mobil alkalmazás iparágból tudunk kicsit profitálni, hiszen az ILA megalkotott egy olyan applikációt, ami úgy gondolom, hogy elsősorban a saját fejlődésünkben tud segíteni, de mellette számos applikációkkal bővül majd a paletta. Nézzük, hogy hogyan is fejlődik a mobil applikációnak a piaca. Ugye 2009, 2010, illetve 2011-ben láthatjuk ezt a nagymértékű emelkedést, és várhatóan 2015-re pedig már több mint 30 milliárd dolláros forgalmat is tud generálni ez a lehetőség. Az ILA egy olyan lehetőséget biztosít mindenki számára, nem csak az ehhez értő szakemberekhez, hanem az átlag embereknek is tényleg a kezükbe tud adni egy olyan lehetőséget, amit úgy gondolom, hogy előbb-utóbb mindenki meg fog ismerni, aki még esetleg nem ismerni ezeket az applikációkat. Az ILA három jól jövedelmező iparágat használ erre, ugye a mobil alkalmazást, a személyes fejlődést, illetve a network marketinget együttesen. De nézzük is, hogy mit tartalmaz az ILA, ha valaki úgy dönt és szeretne csatlakozni. Az ILA minden héten egy személyiségi fejlődési videót fog küldeni el a mobilodra, okostelefonodra, tabletedre vagy a számítógépedre, attól függ, hogy melyik platformon fogod használni. Ugye időgazdálkodás, cél, személyes fejlődés, vezetővé válás, üzleti fejlődés, és ugye, hogy hogyan tudjunk tényleg passzív jövedelmet elérni. Amikor megjelenik majd egy új videó, az azonnal az úgynevezett kiemelt videókhoz, azaz a videó archívumba fog kerülni, tehát ott tudjuk majd megtalálni, ami ráadásul tényleg kincset érő információkat is tartalmaz, mint például a célok elérése, kapcsolatteremtés, a sikerek új szintjének elérése, illetve ugye segít kihozni a maximumot az életből. Ezen kívül van egy hírblogunk is, ahol tényleg naprakész információkat kapunk az iláról, videótartalmak, promóciós hírek és bónusz motivációs cikkek formájában. Ezen kívül nagyon egyszerű például megosztani az applikációt, illetve ezt a lehetőséget, ugye a megosztás gombbal, hiszen ez tényleg mondhatjuk azt, hogy a mostani technikában a legegyszerűbb módja, viszont egyelőre ezt nem javaslom, hanem inkább a személyes elbeszélgetés, meghívás az nagyon fontos, hiszen ha meg is osztjuk, lehet, hogy sokan nem is tudják, főleg, hogyha valaki nem tud angolul, tehát nem tudja, hogy mi található ebben a lehetőségben, tehát mindenképpen személyesen vegyük fel a kontaktot az ismerősünkkel, akinek szeretnék ezt ajánlani. A cégnek a pontos címét itt láthatjátok, illetve ügyfélszolgálatának a telefonszámát, faxát, illetve a fax címét, fax telefonszámát és az e-mail elérhetőségét. És akkor nézzük, hogy kik állnak a cégnek az élén. John Rogers és John Mayer, tehát nem tudom, hogy ismeritek-e a két úriember, tehát mind a kettő elég komoly tapasztalattal rendelkezik, mind a network marketing terén, mint például John Mayer, ugye, aki professzionális minőségi videókészítésben profi, és még nagyon komoly kapcsolatai van a Warner Brothers és az Apple-nél, úgyhogy két olyan tényleg fiatal ember, illetve mondhatjuk, hogy vezető áll a cég élén, amikor a siker nem maradhat el, tehát ők ezt biztosítják. De nézzünk kicsit bővebben a John Mayerről, hiszen ő a Savage Apes-nek a vezérigazgatója, ami úgy gondolom, hogy önmagán is egy nagy siker, hiszen ez a Savage Apes gyárt elég sok applikációt a világon, nagyobb volumenű cégeknek is, mint ahogy itt láthatjátok a képeken, egy párat ide felraktunk. Az emberek ugye miért fogják szeretni az ilát? Mert ugye motiváltak lesznek, mert nagyon egyszerű továbbajánlani, nagyon mondhatjuk azt, hogy baráti, havidíjas szolgáltatást fogunk kapni, és ugye, hogyha továbbajánlják, keresni fognak ebben az üzletben, és bátrabban sikeresebbek lesznek, és ugye mivel, hogy pénzt keresünk, ezáltal jól fogjuk érezni magunkat. És ahogy említettem, csak $10 a havi díja.
Ezért éppen ezért nagyon gyorsan el fog terjedni a világon, tehát mivel hogy nincsen belépési költség, egy egyszeri havidíjas szolgáltatásról beszélünk, nincs rizikó, ugye egyszerű az ajánlása, és tényleg az aktív tagok pénzt tudnak keresni. De nézzük is, hogy hogyan történik az ajánlási rendszer, illetve milyen jutalékot tudunk megkapni, hogyha tovább népszerűsítjük ezt a lehetőséget, az ilát. A rendszerünk egy 3x7-es kényszerített matrix elvén működik, ami azt jelenti, hogy a 3 munkatársunkat beosztunk az üzletbe, és ők is ugyanezt megtették, azaz 2 sorunk úgymond betelt, akkor megvan már a havi díjunk ingyen. Ez nem azt jelenti, hogy csak akkor van jutalékunk, ha beteltek a sorok, hanem minden egyes személy után, aki alattunk bekerül, mindenki után fogunk kapni jutalékot. Azt jobb oldalt lehet látni, hogy milyen arányban. Ugye látható, hogy 1 dollár, 80 cent, 10 cent, fél cent, és még az 1,1 dollár ugye a hetedik sorba, azaz, hogy amikor betelik az a matrixunk, akkor összességében 2511 dollárt tudtunk megkeresni ebben a matrixban. Na most, hogyha ezt átszámoljuk, és ez, mivel hogy havidíjas termékről beszélünk, akkor már el lehet gondolkodni, hogy miért is beszélek passzív jövedelemről. És akkor nézzük is, hogy hogyan van még további ösztönző juttatás, ugye a referáltak után. Ha például az én barátom, és a másik 2 barátom úgy dönt, hogy velem együtt dolgozik, azaz 3 direkt munkatársunk csatlakozott az üzlethez, és hogyha ő nekik betellik a matrixuk, akkor 10% bónusz kapunk az ő matrix forgalmukból, ami azt jelenti, hogy 251 dollár minden munkatársért, tehát minden direkt munkatársért, ha csak 3-at hoztunk be, azaz, hogyha 3 munkatársunknak is betelik a matrix, az plusz még 753 dollárt jelent havonta. Mi van akkor, hogyha 6 munkatársat hozok be az üzletbe, akkor semmi más nem történik, mint senior munkatársak leszünk, illetve senior vezetők, akkor 25%-ot fogunk kapni a matrix jutalékukból, miért kifutottak, ugye miért betelt a matrixuk, azaz több mint 500 dollárt direkt munkatársanként, hangsúlyozom, hogyha 6 direkt munkatársunk van. És ha mind a 6-nak betelik, akkor az 3016 dollárt is jelent havi szinten. És hogyha valaki nagyon agilis és 10 munkatársat hoz be ebbe az üzletbe, illetve együtt dolgoznak, akkor munkatársanként 50% bónuszt kapunk ugye a Matrix kifizetéseiből, 1250 dollárt minden egyes direkt után, ha megvan a 10 munkatársunk, és szépen telik be a Matrixuk. Azaz, hogyha 10 direkt munkatársunk van és mindenkinek kifutott, akkor akár 12.500 dollárt is meg tudunk keresni havi szinten. És ezen kívül vannak még további extrák, hogyha 10-nél több munkatársunk van, akkor ugye visszafelé úgymond különbözeti bónuszokat kapunk, ezért is érdemes akár hajtani, hiszen nem csak 3 munkatársat tudunk csatlakoztatni, bármennyit, hiszen a Matrixnak köszönhetően egymást tudjuk segíteni, de mindenki arra törekedjen, hogy a 3 mindenképpen meglegyen, mert sokkal gyorsabban fog felépülni a kis rendszere, a kis Matrixa. Egyetlen egy követelmény van, hogy részt tudjon venni bárki is a Matrix ajánlási programba, ugye, hogy aktív legyen, tehát a 995-ös havidíjas csomaggal, lehetőségnek a megvásárlásával, illetve a havidíjjal tud csatlakozni, vagy 2 darab 7 dollárért 7 dolláros csomagot is tud vásárolni a barátja, viszont ebben az esetben ő nem jogosult a jutalékra, ő csak a motivációs videókat, a tananyagot tudja megvásárolni, vagy minimum egy aktív tagnak kell, hogy csatlakozzon hozzád. És nézzük is, hogy hogyan is lehet csatlakozni. Ugye az első az ingyenes. Az ingyenesnél csak a heti ILEA videókat fogja megkapni az illető, nincs archív videó, nincs weboldal, nincs link, nincs Matrix jutalék, tehát nem tud ajánlani.
Ha valaki vásárlóként csatlakozik 7 dollárért, 7 dolláros havidéért, az ILA videó mellett ugye megkapja az ILA archívumot, tehát a kiemelt videókat, viszont nincs weboldal, nincs Matrix jutalék, tehát nem tud tovább ajánlani, nem tud jutalékot kapni. Ha viszont valaki ugye a 10 dolláros havidíjat választja, akkor ILA tagként ugye a heti videótartalom mellett ugye az archívumokat is megkapja, személyes honlap, saját munkatársakat tud csatlakoztatni személyes linkén keresztül, Matrix jutalékra való jogosultságra, illetve mivel hogy az üzlet nagyon egyszerű és eladható, ezért egyre több munkatársat tud majd csatlakoztatni. Én röviden ennyit szerettem volna elmondani, illetve bemutatni az ILA lehetőségről. A továbbiakban megkérnék mindenkit, hogy keresse fel azt a személyt, aki ajánlotta neki ezt a videót, és jöjjön el a webkonferenciára, hiszen ott bővebb információt kaphat a lehetőségről, illetve Facebook, Skype csoportunk is működik, regisztrált tagok részére. Köszönöm szépen a figyelmet, mindenkinek sok sikert és szép napot kívánok!